Jó, megyek a telefon. Most jön a napostét. Persze, állja be! Ó, már láttam? Ezt oda van, vigyedzek ki oda. Vidd oda, szaladj oda. Most vagy oda. Dani! Igen? Aha. Maradj a gyerekedet, már látom. Megismerjük. Tőled örülne nekem is. Hát addig Jaj, ne! Zárják meg egy törökkel? Most már meg is hol van a család, menni? Kezdetét veszi műsorunk, énekeljük el a himnuszt. Gyere ide, Lili! Újra és újra itt állunk megtövülten az öreg Alma Mater friss romfajtásai alatt. A ti számotokra véget ért egy igen hosszú időszak, azt hiszem, hiszen az elmúlt 8 évet itt a Móra iskolában iskolásként töltöttétek,
És most Vigyázz jövő jövünk, előttetek egy újabb szakasz áll, a középiskolás évek. Mi pedagógusnak mondanám, hogy Fruzsinát lehet követni, és jövőre minél több kitűnő bizonyítványt tudjak átadni a vallagáson. Nos, volt azért itt más eredmény is, amit én úgy gondolom, hogy mindenképpen el kell mondani önöknek, hiszen a gyerekek már tudják. Évek óta Móra kupát adunk át a legjobban teljesítő alsós és felsős osztálynak. Ez egy nagyon komoly szempontrendszer alapján van értékelve, és ebben az esztendőben, amit számunkra nagyon-nagyon nagy öröm, egy olyan osztály kapta meg, aki ugyan a versenyeredményekben nem ért el annyit, mint a két. Úgy gondolom, hogy számotokra is nagyon-nagyon fontos, hogy merre lesz irány majd az életutatok. Kérdés, hogy meg tudjátok-e valósítani a terveiteket, lesz ehhez szívetek és lelkesedésetek. Én úgy gondolom, hogy igen, ehhez az úthoz kívánok nagyon-nagyon sok sikert, egészséget, boldogságot, és ha megengeditek, Márai Füves könyvéből vett idézettel bocsájtalak titeket útra, és azt hiszem, hogy ha ez vezérli a további éveket, akkor eléritek a célokat. Élj gazdaságosan, alkoss takarékosan, ne körzselődj másra, csak a lényegesre. Jó utat kívánok mindannyiótoknak! Gyorsás a pap mögött, bátran néz mögé, ismer meg és minden között, csak rejtett félelem. Gyorsás a pap mögött, bátran néz mögé, ismer meg és minden között. Az édesanyjaink kezét fogva legelőször beléptünk ebbe az épületbe. Tele voltunk félelemmel, bizonytalansággal. Izgultunk, hogy a barátságos óvoda után mi vár ránk itt. Ez a hatás persze az évek során veszített az erejéből. Hamar megbarátkoztunk a tanítónénivel és egymással. Megismertük az iskolai életet, a tanulást. Megtanultuk az olvasás és írás nehéz tudományát. Nehéz, egyben izgalmas évek voltak ezek. Majd a felső tagozat következett. Ahány tantárgy, annyi új tanár. Csupa érdekes dolog. Földrajz, történelem, biológia, fizika. Az édesanyjaink kezét fogva legelőször beléptünk ebbe az épületbe. Tele voltunk félelemmel, bizonytalansággal. Izgultunk, hogy a barátságos óvoda után mi vár ránk itt. Ez a hatás persze az évek során veszített az erejéből. Hamar megbarátkoztunk a tanítónénivel és egymással. Megismertük az iskolai életet, a tanulást. Megtanultuk az olvasás és írás nehéz tudományát. Nehéz, egyben izgalmas évek voltak ezek. Majd a felső tagozat következett. Ahány tantárgy, annyi új tanár. Csupa érdekes dolog. Földrajz, történelem, biológia, fizika. És még nagyobb feladatok állnak előtte. Mert nem foghatjátok a kezünket, de tudjuk, hogy szeretetetek, türelmetek, aggódásotok mindig elkísér bennünket. Igyekszünk szorgalmunkkal és becsületes életünkkel meghálálni mindazt, amit értünk tettetek, és tesztek ezután is. Ezt ünnepélyesen megígérjük. Mi pedig indulunk megkeresni azt az utat, amelyet választottunk. Erdős virág, ezt is elviszem magammal, észet. Viszem az ezernyi véglet közül a köztest. Viszem Csokonai Vitéz Mihály összes. Ott lesz az ágyam, ahova fekszem. Viszem a felhalmozott kapcsolati tőkét. Viszem a tutit, viszem a gagyit. Viszem az otthonkában utcára tett. Minden szótól itt kimondasz át, minden mosolykor megsugáltok fel, minden sebből vitál és éjjel, minden képtől mi velünk mélyednek. Az álmainktól, míg nem teljesültek, a lángjainktól, míg lassan kiszűrtek. Mert nincs nap
A-osztály. Bálint Marcell. Balog Ákos. Csató Tína. Fehér Fruzsina. Fejes Boglárka. Fekete Daniella. Fekete Diana. Fekete Zsolt. Erdélyi Viktória. Halmai Karola. Kordász Szonya. Kordás Zsófia. Korong Jákos. Nagy Bernadett.